szót, kedves többiek, engedjék, mert szeretettel köszöntsem a felsőről, hogy ilyen szép számokat ma is megjelentek. A mai előadás az, mint az Erzsik elmondta, a 17. századról fog szólni, de visszakanyarodunk majd kicsit még a 16. századba, mivel sok minden befolyásolta a 17. század elejét, ami a 16. században történt, és úgy gondolom, hogy múltkor is foglalkoztunk ezzel a századdal, de persze nem volt idő a témát teljesen kimeríteni, ezért kicsit visszakanyarodunk, és aztán teljes egészében már a 17. századról lesz szó. El kell azt mondani, hogy ennek a régiónak a jelenlegi ismeretek szerint valójában annak ellenére, hogy a 16. században, tehát 1526 után itt pusztított alaposan a török, mégis azt kell mondani, hogy ez egyik fénykora volt az egész régiónak a 16. század, és mindjárt el szeretném mondani, hogy ebben a században kapott ez a régió, és hát elsősorban Selye, de vele együtt a környező falvak is kívánságokat. Először Uriel, tehát Majtényitől, akiről már szó volt, hogy az utolsó igazi túróci prépos volt, olyan értelemben igazi, aki próbálta rendbehozni a birtokot, és éppen ez az oklevél, aminek a másolatát látjuk, mivel az eredeti egyenlőre nem látjuk föl, de nem biztos, hogy fönnmarad. A túróci tulajdonképpen Prémontré rendnek a vezetője adott kiváltságokat Vágselyének, és hogyha megnézzük mindjárt az elején, kicsit megkérném, hogy navítsuk, főleg az első sorban megyünk. Tehát természetesen az esztergomi káptalannak a másolata, ez a fal, ez azt jelenti, hogy ez egy másolatról van szó, persze is magyarul, mivel biztosan, hogy az eredeti oklevél latinul készült. Na most mindjárt az elején úgy kezdődik, hogy adjuk tudtára mindenkinek, azt kinek illik, ez egy, hogy becsületes Párcán Gáspár selyei bíró, Nyitra vármegyében, és most lesz az érdekesebb, a legletően úgy jó, esküdpolgár, Peregi Bertalos János, Pozsony vármegyében, az bennek lakozókkal együtt, királyfalvaikkal egészben, és most folytatódik nem fontos, hogy az egészet olvassuk, nekem főleg a Pered volt a fontos, hogy elolvassuk, mindjárt a bekezdésbe, tehát a Selyei és a Peredi esküdtnek a kérésére, tehát ezek megkérték az esztergomi káptalant, hogy másolják át azt az oklevelet, amit még, tehát az előző korban kaptak, és éppen ez az oklevél bizonyítja azt, ez a másolatság, most nem egész a másolat, mert sérült oklevélről van szó, de ennek az alapján biztosan tudjuk azt, hogy Majtényi Uriel, túróci prépost 1522-ben legkésőbb kiváltságokat adott a magának Selyének, vagyis hát végül is ez azt jelentette, hogy a selyeiek és a környező falvak pénzbe adózhattak, tehát nem tudott az összes jobbágy kötelességeiket teljesíteni, ez egy mezővárosi rangot jelentett, és azt is jelentette, hogy nagyon széles bírói körrel látták az ott lakókat, tehát nem avatkozott be végül is a bíráskodásba. Na most ez azért is volt szükséges, mint mondtam, Selye a túróci Prémontré rendhez tartozott, a központ az Váralján volt, tehát Martin környékén, és abban az időben nem volt olyan könnyű igazgatni egy távol levő birtokot. Tehát logikus, hogyha azt akarta, hogy kicsit jobban működjön az egész gazdaság, akkor inkább kiváltságokat adott, és pontosan itt ebben részben, mert aztán még lesz másról is szó, én majd egy Uriel túróci prépost, mi azon helyben levő atyafiat adjuk emlékezetünkre, és akkor jön a lényeg, hogy selyeiekhez és a hozzátartozó falukhoz, Királyfalvához, Hosszúfalusi, Nyitra vármegyében és Peredhez, Pozsony vármegyében, és akkor leírja, hogy tulajdonképpen azért, mivel ő távol van, és a több problémája akadt a tisztviselőivel, tehát megengedi nekik, hogy bizonyos összegbe adózzanak, és tulajdonképpen
mivel az egész oklevél nem maradt fönn, tudjuk azt, hogy azt is megengedte, hogy tehát maguk bírást tudjanak. Most ez az oklevelet azután 1536-ban megerősíti első Ferdinánd, mivel itt van fölséges Ferdinánd király, vagyis amikor maguk ezek a Selyei bíró és ez a Beredi esküdt, Esztergomi káptalan előtt kérték ennek a leveleknek az átmásolását, akkor 3 levelet mutattak be. A legrégebbi valószínűleg, hogy a Turóci Tréfosté volt, és utána 1536-ból ismerjük Ferdinánd királynak a levelét, első Ferdinánd királynak, aki azokat a kiváltságokat erősítette meg ezeknek a településeknek, amelyiket ez a Uriel Majtényi adta. Tehát ez nem egy díszes oklevél, biztosan készült tehát egy pompás oklevél is, ebben főleg amit Ferdinánd király adott ki, de sajnos ezt egyelőre nem ismerjük, és ez is teljesen új dolog volt, amikor tehát magának Vágselynek a történelme készült. Na most a 16. században még valami miatt vissza kell mennünk, ez egy nagyon jelentős pont természetesen, de van itt Vágsely és környékének még egy jelentős eseménye, végtegyük most a Naszádot, azt a kis hajót, ami ott van. Itt előveszem kicsit a segítséget, mert a nevekre teljesen én sem emlékszek. Ugyanaz a király, tehát első Ferdinánd, 1546-ban, és most jönnek a nevek, Németh Jánosnak, Kövér Benedeknek, Kincses Gáspárnak, Vas Mihálynak, Cseri Mátyásnak, Nagy Gáspárnak, Nyaládi Andrásnak, Nehéz Demeternek, Nagy Ferencnek, Mészáros Ferencnek, Hevesi Sebestyénnek, Sipos Andrásnak, Németh Dionýznek és Kálmán Gáspárnak külön jogállást biztosított Vágselyén. Az oklevélben leírja azt, hogy ezek a királyi naszádosai, vagyis a királyi csajkások, ha úgy tetszik. Az azt jelenti, hogy Ferdinánd király Vágselyére a hadiflotillájának az egy részét hozta. Természetesen az abból adódik, hogy a vág, tehát közelsége adta ezt a lehetőséget, és mivel külön jogállása volt ebben az időben Vágselyének és a környéknek, tehát ide telepített el a király a hadi flotillájának az egy részét. A nevek azért úgy kicsit elárulják, hogy ezeknek az emberek a nagy része délről jött, a mai Szerbia, valószínűleg a mai Szerbia területéről, és a török elől tulajdonképpen menekültek. Ezek a naszádok, magyarul naszádok vagy tehát csajkák, ezek olyan hajók voltak, nagyon gyorsak voltak, lehet látni, hogy evezővel működtek, és ebben részben volt tehát az ágyú elhelyezve, nagyon gyorsan tudtak fordulni, és tehát ilyen hajókkal próbálták a szárazföldön harcolók segítségére sietni, hogyha arra szükség volt. Tehát ezt a hadiflotillájának az egy részét telepíti le Vágselyén a király, természetesen nagy visszhangot vált ki a környékén. Ebben az időben a birtokviszonyok eléggé zavarosak voltak, de mihez megkapják a jezsuiták, amiről múltkor beszéltünk a birtokot, akkor próbálják valamiképpen ezeket a naszádosokat, akik külön jogállásúak, és a királytól rendszeresen kapnak, tehát végül is jutalmat olyan értelmében, hogy van neki külön fizetségük minden évben királytól azért, hogy a rendelkezésére álljanak. Na most a jezsuitáknak ez nagyon nem tetszik, mert ők jogot formálnak az egész birtokra, és megpróbálják őket valamiképpen tehát elűzni a területről, és azt kell mondanunk, hogy talán nem biztos, hogy másképp alakult volna a régiónak a történelme, de végül is elérik azt, hogy a naszádosoknak a nagy része itt hagyja Vágselyét és a régiót, egy részük tehát Komáromba megy, ahol végül is az ő érdemük az, nem éppen pontosan ugyanazoknak a személyeknek, de a következő generációknak is, hogy Komáromba végül is megindul a hajógyártás. Tehát így függ össze tulajdonképpen
Vágselje és a hajógyártás. Az első naszárokat persze nem tehát Komáromba készítették, hanem Ausztriába, de azután később szakembereket hoztak és kezdték tulajdonképpen Komáromba is gyártani a hajókat. Na most visszatérve persze Vágseljére, tudjuk azt, hogy a jezsuiták 1598-ban idehozzák a kollégiumot, ez egy hatalmas esemény, és fölendül nagyba a város újból. Hogyha megnézzük azt, hogy mit mondanak a források, akkor rájövünk arra, hogy ebben az időben Vágseljén tehát 50 szabót már kimutatnak, ami hatalmas szám, mivel 50 szabó egy városban, csak a szabad királyi városokban volt. Na most ez mindjárt bizonyíték arra, hogy tehát volt dolguk elsősorban, ami azzal függ valószínűleg össze, hogy maga az iskola, a jezsuita kollégium, ahol persze főleg tehát azzal foglalkoztak, hogy az ifjakot tehát valamiképpen megneveljék, és főleg tehát egyházi szempontból próbálják őket irányítani, és minél több kitérítőt neveljenek ki, tehát minél több embert indítsanak kapipályán, hiszen az a katolikus egyház meglehetősen komoly gondokkal küzd ebben az időben, és a jezsuitáknak éppen az a céljuk, hogy ezen változtassanak, tulajdonképpen azzal, hogy ezek a ifjak idejönnek, persze a maga a kollégiumhoz is segédszemélyzet is tartozik, jönnek az előjárók, a páterok, tehát valószínűleg ezzel függ össze a mesterségeknek ez a rohamos elterjedése. A jezsuita kollégium tehát nagyon sikeresen működik, van olyan év, amikor már 400 diák tanul ezen a kollégiumon, vagyis ebben a kollégiumban. Nagyon jelentős személyiségek tanítanak ilyen dolgokai, de több személyiséget találnánk. Pázmány is megfordult már fiatal korában ebbe a kollégiumba, és tulajdonképpen van olyan időszak, mondom, amikor 400 diák, ami hatalmas szám, tehát sikerült azt elérniük a jezsuitáknak, amire számítottak, mivel amikor áthelyezték a Turocból ezt a kollégiumot Vágseljére, akkor azzal indokolják, hogy azért hozzák Vágseljére, mivel egy az, hogy közel fekszik Vágselje Bécshez, a másik oka viszont az, hogy azt mondják, hogy de valószínűleg a magyar nemesek szívesebben adják majd a gyermekeiket, mert ez magyar régió. Ez mondom, ez a 16. század vége, 17. század eleje, sajnos több olyan esemény van, ami megzavarja a kollégiumnak az életét. Ilyen a pestis járvány 1602-ben, amikor a diákok visszamennek rövid időre Turocra, de aztán szerencsésen visszajönnek. Ez a kollégium tulajdonképpen tudni kell azt, hogy abból is nagyon jelentős a mi számunkra, hogy tulajdonképpen ezen a kollégium mellett alakult meg Magyarország második legrégebbi Mária kongregációja, ezt majd körbeadom, ez egy eredetét biztos nem hozhatta volna. Ez egy nemes másolat, tehát ez végül is egy számítógéppel készült másolat, ami visszaadja kicsit a színeket és a szépségét ennek az oklevélnek. Ezzel a levéllel a római rendfőnök, mivel a Mária kongregációnak a központja Rómában volt, ezzel a levéllel a római rendfőnök megengedte, hogy a Sején megalakult Mária kongregáció csatlakozzon a római kongregációhoz. Én mondom, ez a másik legrégebbi magyarországi kongregáció, tehát ezzel is kitűnünk ez a régió. De azt is el tudom mondani, hogy ebben az időben, főleg mielőtt megérkeznek a jezsuiták, ez a rész nagyban már átállt a református hitre, és különösen ismert volt Farkas, ahol aztán a 17. században zsinatok megrendezésére is került sor. Tehát nem volt egyszerű az egész dolog, tehát az, hogy a jezsuiták itt telepedtek rá, az tulajdonképpen azzal is összefügg, hogy nagyon szerették volna visszaszerezni a régiót és visszatéríteni katolikus hitre. Ezt nyugodtan meg lehet majd nézni, akár később, ez egy nagyon szép dísz és oklevél, csak azért, hogy érezzék azt, hogy valójában ebben az időben is tudtak az emberek nagyon szépet alkotni. Jó, majd azt másokat körbe lehet vinni, vagy utána meg lehet nézni.
Na most visszatérve a kollégiumra, tehát megalapul a kongregáció, sikeresen működik, de sajnos a nagypolitika beleszól ennek tehát a kollégiumnak az életébe. Tudjuk azt, hogy